Az elemek irányításának képessége csak a kiválasztottaknak adatik meg. A tűz népe hadat üzent. De vannak, akik még hisznek a reményben. Mindig tudtam, hogy visszatérsz. M. Night Shyamalan filmje. Csak te tudod irányítani az összes elemet. Csak te hozhatod el a békét. Megállítom őket. Lehet, hogy ezzel már elkéstél. Ő az utolsó. És kockára tesz mindent. Az emberiségért. Nem lesz nyugtom, míg meg nem találom. Mindnyájan okkal születtünk meg. Meg kell találnunk eme okokat. Az utolsó léghajlító. Elkezdődött. Hamarosan a mozikban.